Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Miért hisszük, hogy nem vagyunk egyedül a világegyetemben? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon azt vizsgáljuk meg, miért gondolja a tudomány, hogy az élet nem egyedülálló jelenség az univerzumban. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy este felnézel az égre. Ott ragyog a Tejút, a galaxisunk, amely több 100 milliárd csillagot rejt, és ez csak egy galaxis. Az ismert világegyetemben legalább 100 milliárd másik galaxis is létezik, mindegyik tele saját naprendszerekkel, bolygókkal, talán még holdakkal is. Ekkora mennyiség láttán jogos a kérdés, tényleg olyan kivételes a Föld? A modern csillagászat válasza egy határozott. Valószínűleg nem. A galaxisokban lévő bolygók száma szinte felfoghatatlan. A legóvatosabb becslések szerint is legalább 10 000-szer milliárdnyi bolygó kering valahol az űr mélyén. És ezek közül sokról már tudjuk, hogy a csillagától éppen olyan távolságban kering, ahol a víz félékony halmazállapotban maradhatna. Ezt nevezzük lakható zónának. Az élet szempontjából azonban nem csak a víz számít, a kémiai összetétel is döntő. És itt jön a nagy fordulat. A világegyetem kémiai összetétele meglepően egyforma. A szén, a hidrogén, az oxigén, a nitrogén. Ezek mind megtalálhatók más bolygókon is. Sőt, már a saját naprendszerünkben is azonosítottak olyan égitesteket, amelyek felszínén vagy légkörében életre alkalmas molekulák. Például aminosavak bukkantak fel. Gondolj csak a Szaturnusz holdjára, a Titánra, ahol metántavak fodrozódnak, vagy az Európa nevű Jupiter holdra, amely alatt egy globális óceán rejlik. Ezek nem csak egzotikus tájak, hanem potenciális biológiai laboratóriumok. De ha ennyire sok a lehetőség, akkor miért nem találtunk még egyetlen életformát sem rajtunk kívül? Nos, ennek több oka lehet. Az első és legvalószínűbb, hogy az univerzum óriási. Nem csak térben, de időben is. Könnyen lehet, hogy már volt, vagy épp most is van élet valahol, csak épp nem látjuk, mert túl messze van. Vagy túl rövid ideig létezett. Vagy, és ezt nehéz beismerni, lehet, hogy nem is ismernénk fel, míg ha ott lenne az orrunk előtt. Az élet kimutatása ugyanis nem olyan, mint egy nyomtatott cetli az űrben, amin az áll, hello, mi is itt vagyunk. Ehelyett a csillagászok úgynevezett bioszignatúrákat keresnek. Olyan jeleket, amelyek egy bolygó légköréből vagy felszínéről származnak, és csak élőlények termelhetnék őket. Ilyen például az oxigén nagy mennyiségben, vagy a metán és szén-dioxid együttese, amelyek a Földön is élő szervezetek melléktermékei. Ez az, ahol a tudomány fantasztikus, de egyben kockázatos játékba kezdett. Mert ha valóban sikerülne egy ilyen jelet azonosítani egy távoli világon, az gyökeresen megváltoztatná az emberiség világról alkotott képét. A kérdés tehát már nem az, hogy lehet-e élet máshol, hanem az, hogy meg tudjuk-e különböztetni a valódinak tűnő jeleket a félrevezető hamis jelektől. És persze az is, hogy vajon kész vagyunk-e a válaszra, ha egyszer tényleg megérkezik. Hogyan működik a bolygók atmoszférájának megfigyelése? Ha valaha azt hitted, hogy a csillagászat pusztán arról szól, hogy távcsövekkel bámuljuk az eget, akkor itt az ideje újra gondolni. A mai tudósok ugyanis nem csak nézik a csillagokat, hanem kihallgatják a bolygóikat. És nem hangokra figyelnek, hanem fényre, vagyis pontosabban annak hiányára. Képzelj el egy csillagot, amely előtt áthalad egy bolygó. Ha pontosan a megfelelő szögből nézzük, akkor ez a bolygó, például egy mini Neptunusz, elhalad a csillag előtt, és egy icipicit elsötétíti a fényt. Ez az úgynevezett tranzit. A fényszint csökkenése már önmagában is rengeteg dolgot elárul a bolygóról. Mekkora, milyen gyorsan kering, milyen közel van a csillagához.
De a csillagászokat nem csak az érdekli, hogy a bolygó mennyi fényt takar ki, hanem az is, hogy közben milyen fény hiányzik. Itt jön a képbe a transzmissziós spektroszkópia, vagyis fénybontásos vizsgálat. Amikor a bolygó légköre a csillag és köztünk helyezkedik el, a csillag fénye áthatol ezen a vékony gázrétegen. A különböző gázok pedig bizonyos hullámhosszúságú fényeket elnyelnek. Így a teleszkópba érkező fényben egyes színek hiányoznak. A tudósok ezt a spektrumot elemzik, mint egy kozmikus új lenyomatot. Olyan ez, mintha lenne egy prizma, ami szétbontja a fényt szivárvánnyá, de néhány csík hiányzik belőle. Ha tudjuk, hogy melyik molekula melyik színt harapja ki, akkor ki tudjuk következtetni, hogy milyen gázok voltak a bolygó légkörében. Ez a módszer már önmagában is lenyűgöző, de a James Webb űrtávcső a leghatalmasabb infravörös szem, amit az emberiség valaha az űrbe küldött. Új szintre emelte a játékot. Olyan gyenge fényjelekből is képes kimutatni gázokat, mint amilyet egy távoli gázóriás bocsát ki, miközben áthonul saját csillaga előtt. Sőt, nem csak tranzit közben figyeli meg a bolygót, hanem utána is, amikor az elbújik a csillag mögé. Ezt hívják másodlagos fedésnek. Ekkor már csak a csillag fényét látjuk, így az összehasonlításból ki lehet számítani, mennyi hőt sugárzott a bolygó maga. Ezáltal nem csak azt tudjuk meg, hogy milyen gázok vannak a légkörben, hanem azt is, hogy milyen a bolygó nappali oldala. Ha például a nappali oldal nem égető forró, az azt jelenti, hogy a bolygó légköre képes eloszlatni a hőt a sötét oldal felé, ami már is utal a légkör jelenlétére és vastagságára. A spektrumok értelmezéséhez azonban szükség van egy nagyon különleges tudományterületre, a molekuláris spektroszkópiára. Ez az a szakterület, ahol tudósok laborban vizsgálják, hogy egyes molekulák hogyan nyelik el a fényt, különösen az infravörös tartományban, amely az anyagok rezgéseit és forgásait mutatja meg. Ez azért fontos, mert a bolygók légkörei sokkal forróbbak lehetnek, mint a laboratóriumi körülmények. Így új számítások és kísérletek kellenek ahhoz, hogy megértsük, mit látunk az űrből. Például, ha egy bolygó légkörében vízgőz van, akkor az bizonyos hullámhosszokon nyeli el a fényt. Ha viszont van mellette széndioxid, kén-dioxid vagy akár nátrium, akkor azok is hozzáteszik a saját lenyomatukat. A JWST képes volt például kimutatni a kén-dioxidot egy távoli gázóriás légkörében. Ez volt az első alkalom, hogy ilyet sikerült felfedezni egy idegen világon. És itt jön az igazi varázslat. Ezek a módszerek nem csak azt árulják el, hogy van-e élet, hanem azt is, hogy lehet-e. Mert ha egy bolygón van sűrű légkör, vízgőz, metán és oxigén, akkor már nem egy élettelen kavicsról beszélünk, hanem egy potenciális bioszféráról. A kérdés már csak az, meg tudjuk-e különböztetni a biológiai eredetű jeleket a geológiai vagy kémiai háttérzajoktól? Ez az, amit a következő évtizedek csillagászai próbálnak majd megfejteni, és hogy sikerülni fog-e? Talán a válasz már most ott van a távcseveink által rögzített fénycsíkokban. Csak meg kell tanulnunk olvasni belőlük. Mit árulnak el a különös gázok egy távoli bolygóról? Van valami végtelenül romantikus abban, amikor több ezer fényévnyire keringő bolygók atmoszféráját faggatjuk ki pusztán abból, ahogy elnyelik a csillagok fényét. De a tudomány nem romantikára vágyik, hanem bizonyosságra. És néha ez a bizonyosság épp egy váratlan molekula formájában kopogtat be az űrtávcsövek adatbázisába. Ilyen eset volt a WASP-39b nevű gázóriás esete is. Ez a forró Szaturnusz tömegű bolygó olyan közel kering saját csillagához, hogy felszíni hőmérséklete bőven meghaladja a 800 Celsius fokot. Nyilvánvalóan nem az élet bölcsője, de az atmoszférája így is tanulságos. Mert amikor a James Webb űrtávcső megvizsgálta, valami szokatlan talált. Egy apró sötétedést a spektrumban, valahol 4 mikron környékén. Ez az apró elharapott fénydarabka olyan hullámhozhoz tartozott, amelyet addig nem kötöttek ismert bolygó légköri molekulához.
A tudósok először tanácstalanok voltak. Aztán jött az ötlet, mi van, ha ez kén-dioxid? Ez a molekula a Földön is jelen van, például vulkánkitörések során kerül a levegőbe, de korábban sosem sikerült detektálni más világon ilyen világosan. És még fontosabb volt a felismerés, hogy a kén-dioxid jelenléte nem pusztán ott volt, hanem egy bonyolult fotokémiai folyamat eredményeként jött létre. A WASP-39b csillaga ugyanis rengeteg ultraibolya sugárzást bocsát ki. Ez a sugárzás képes szétbontani a vízgőzmolekulákat. Ezután a keletkező darabok reakcióba lépnek más elemekkel, például kénnel, így kialakulhat a kén-dioxid. És itt mutatkozik meg a módszer igazi ereje. Nem elég látni egy molekulát, meg is kell érteni, miért van ott. Ezért használnak a tudósok részletes modelleket, amelyekben figyelembe veszik a bolygó hőmérsékletét, nyomását, a csillag típusát és az elérhető kémiai elemeket. Ha a megfigyelés beleillik ezekbe a modellekbe, akkor valószínű, hogy helyes az értelmezés. De mi van akkor, ha nem illik bele? Mi van, ha egy ismeretlen csúcs bukkan fel a spektrumban, amit semmelyik ismert molekula nem magyaráz meg? Akkor jönnek a laboratóriumi spektroszkópusok. Azok az elszánt tudósok, akik kis molekulákat hevítenek, rezegtetnek, hajlítanak és nyújtanak infravörös lézerekkel, csak hogy kiderítsék, mit nyel el és mit bocsát ki egy adott anyag. Egy újabb példa, amikor a tudósok hosszú keresgélés után bizonyítékot találtak arra, hogy a spektrumban megjelent egy szokatlanul erős hullámelnyelés 4 mikron körül. Végül sikerült leszűkíteni a lehetséges felelősöket 3 különböző molekulára. Mindegyikben közös volt a szén-nitrogén kötés, amely ebben a tartományban rezeg. Ez már majdnem olyan, mint egy nyomozás. Van egy tetthely, a bolygó légköre, egy nyom, a spektrális elnyelés, és gyanúsítottak különböző molekulák. A tudósok dolga, hogy alibiket keressenek, kísérleteket végezzenek, és kizárják a tévedéseket. Mert ha hibáznak, akkor akár egy szikláról is hihetjük, hogy él. Vagy éppenséggel észre sem vesszük, ha valóban valami élő produkálja a jelet. A WASP-39b története egy fontos leckét tanít meg nekünk. Néha a legizgalmasabb felfedezések nem azok, amelyek üvöltve hirdetik magukat, hanem azok, amelyek csak egy kis homályos sávban bújnak meg a csillagfény spektrumában. És csak akkor válik belőlük valódi tudás, ha értelmezzük is őket, nem csak észleljük. Létezhet élet olyan bolygókon, mint a mini-neptunuszok vagy szuperföldek? Amikor az ember élet után kutat a világegyetemben, ösztönösen a Föld mására vadászik. Legyen kicsi, kőzetes, legyen vize, oxigénje, légköre, és jó lenne, ha napfény is érné. Röviden, olyan legyen, mint mi. Csak hogy a kozmosz nem a mi ízlésünkre szabott. A leggyakoribb bolygók, amiket eddig felfedeztünk, nem a Földhöz hasonlóak, hanem úgynevezett szuperföldek és mini-neptunuszok. Mit jelentenek ezek a kifejezések? Egy szuperföld nagyobb, mint a mi bolygónk, de kisebb, mint az Uránusz vagy a Neptunusz. Legtöbbször kőzetes, de vastagabb légkörrel rendelkezhet, sűrűbb, nagyobb gravitációval, és ki tudja, milyen belső aktivitással. A mini-Neptunusz pedig olyan, mint egy kis gázóriás. Valószínűleg sűrű atmoszférája van, talán jég vagy vízburok veszi körül, de nincs jól meghatározható szilárd felszíne, legalábbis olyasmi nem, amin nyugodtan le lehetne ülni piknikezni. Na de mit szólna ehhez egy baktérium? Valószínűleg semmit, mert neki nincs szüksége piknikre, csak tápanyagokra és energiára. És itt kezd izgalmassá válni a kérdés, ha elvetjük az emberközpontú elvárásokat, kiderülhet, hogy ezek a furcsa világok valójában ideálisak lehetnek az élet számára. Az egyik elmélet szerint például létezhetnek úgynevezett hiceán bolygók. Ez egy angol mozaik szó 2 szóból, hydrogen és óceán, vagyis hidrogén és óceán. Képzelj el egy bolygót, amelynek felszínén nincsenek kontinensek, csak egy hatalmas globális óceán terül el.
A víz felett vastag légkör húzódik, amely elsősorban hidrogénből és héliumból áll. Ez a burok sűrű, meleg és nyomás alatt tartja az alatta lévő óceánt, amelyben mikrobiális élet lapulhat meg. A bolygó külsőre egy gázóriásra hasonlít. Belül azonban akár egy vizes bioszféra is rejtőzhet. Egy ilyen világon talán nincsenek erdők, nincsenek hegyek, de lehet, hogy van benne élet, amely gázokat bocsát ki a légkörbe. És ezek a gázok, például metán, kénhidrogén vagy épp dimetilszulfid, akár el is árulhatják magukat egy kellően érzékeny teleszkóp előtt. És ilyen bolygó létezhet is. A K2-18b jelű régitest egy mini-Neptunusz, amelynek légkörében a James Webb űrtávcső valami igazán meglepőt talált, egy halványjelet, amit egyesek egy földi óceáni élőlény által termelt gázhoz, a dimetilszulfidhoz hasonlítottak. A bizonyíték persze még nem elég erős. Sok kutató szerint egyelőre csak spekuláció, de még az ötlet maga elképesztő. Egy távoli vizes világ atmoszférájában olyan anyag mutatkozik, amit nálunk fitoplanktonok termelnek. Egy ilyen felfedezés nem csak tudományos áttörés lenne, hanem filozófiai robbanás, mert azt jelenteni, hogy az élet nem csak kőzetes talajon, nem csak oxigénnel telített levegőben, nem csak a földi recept szerint képes kibontakozni. Az ilyen bolygók másik előnye, hogy gyakoribbak. A csillagászok már most több ezer ilyen világot azonosítottak, és mivel sok közülük kis, hűvös csillagok, úgynevezett M-törpék körül kering, gyakrabban haladnak el csillaguk előtt, így többször és pontosabban megfigyelhetők. Ráadásul a kis csillag halványabb, így az atmoszféra fényelnyelése erősebben látszik. A hátrány, a csillagok gyakran instabilak, napkitörések, nagy sugárzás, prészecskezáporok bombázzák a körülöttük keringő bolygókat. Ez leradírozhatja a légkört, vagy sterilizálhatja a felszínt. Azaz, lehet, hogy élet volt, de már nincs. A következő évek célja tehát kettős. Megérteni, túlélhet-e egy atmoszféra ilyen környezetben, és ha igen, akkor milyen jelek alapján tudjuk megbízhatóan kimutatni az ott zajló kémiai, esetleg biológiai folyamatokat. Mert lehet, hogy a Föld nem egy minta, hanem csak egy változat a sok közül. És ha így van, akkor az élet nem a kivétel, hanem a szabály. Csak nem mindig olyan alakban, amit a földi képzelet megszokott. Megtaláltuk már az első jeleket? Vagy csak utólag látjuk bele? Az emberi agy csodálatos szerkezet, de van egy kis hibája. Imád mintázatokat látni ott is, ahol nincsenek. Egy felhőben kutyát, egy sötét foltban arcot, egy adathalmazban életet? Hát igen, a tudományos várakozás és a vágy könnyen keveredhet a valósággal. De vajon mennyire lehetünk biztosak abban, amit látunk, vagy látni hiszünk? Vegyük például a K2-18b nevű mini-Neptunuszt, amelynek atmoszféráját a James Webb űrtávcső vizsgálta. Amikor a kutatók a spektrumot elemezték, egy bizonyos hullámhoztartományban halvány elnyelőjelet fedeztek fel. Épp olyat, amit a Földön élő planktonszerű élőlények termelte dimetilszulfid vagy dimetildiszulfid molekulák produkálnak. És itt jött a nagy hír. Lehet, hogy megtaláltuk az első Földön kívüli bioszignatúrát. A tudományos közösség egy része azonban gyorsan lehűtötte a lelkesedést. Többen rámutattak, hogy a jel gyenge, a zajszint magas, és a molekulák beazonosítása egyelőre inkább sejtelem, mint bizonyíték. Maga Edward Schwieterman asztrobiológus, aki egyébként nem zárja ki a lehetőséget, azt mondta, nem vagyok meggyőzve, még nem, és őszintén szólva igaza van. A tudományban a talán nem elég. Egy bioszignatúra nem pusztán jelen van, hanem bizonyítani kell, hogy nem lehet más eredete. Nem származhat például vulkáni tevékenységből, geokémiai folyamatokból, vagy épp kozmikus sugárzás hatására fellépő kémiai reakciókból. Gondoljunk vissza a Föld légkörére. Oxigén van benne,
de csak azért, mert élőlények termelik. Ha nem lenne élet, ez a gáz gyorsan reagálna más anyagokkal, például vassal, és eltűnne a légkörből. Ugyanez igaz a metánra is. Ha nincs, ami újra és újra pótolja, akkor lebomlik. Így ha távoli bolygókon együtt látunk metánt és oxigént, vagy metánt és széndioxidot, az már gyanús. De ha csak egyetlen gáz bukkan fel, az még kevés a pezskőbontáshoz. Ráadásul ott van az úgynevezett hamis pozitív problémája. Vannak bolygók, amelyek atmoszférájában például a csillagból érkező sugárzás bontja fel a vízmolekulákat, ezáltal oxigén szabadul fel élet nélkül. Más bolygókon vulkáni kitörések szórják a légkörbe a metánt. Tehát még ha meg is látunk valamit, nem biztos, hogy az életet jelenti. Ezért dolgoznak a kutatók olyan modelleken, amelyek nem csak egy-egy gáz jelenlétét, hanem a gázok kombinációját és dinamikáját vizsgálják. Például, ha egyszerre látunk metánt és széndioxidot, de nincs jelen szénmonoxid, az már egy érdekes jel. Ugyanis a szénmonoxidot az élet rendszerint elhasználja. Ha tehát hiányzik, az akár biológiai aktivitásra is utalhat. És ott van még a szezonális ingadozás lehetősége. A Földön tavasszal és nyáron megnő a növények által termelt oxigén, és csökken a széndioxid szintje. Ha valami hasonlót figyelnénk meg egy másik bolygón, mondjuk metán mennyisége évszakról évszakra hullámzik, az már nagyon komoly érv lenne az élet mellett. Egyelőre azonban minden ilyen adat a lehetőség határán billeg. Az új távcsövek, a hosszabb megfigyelések, az egyre pontosabb spektrális elemzések azonban közelebb hozhatják a pillanatot, amikor már nem kell találgatni, hanem kimondhatjuk, ez bizony élet. De addig marad a várakozás, az izgalom. A spektrum egy elhalványuló csíkja, amely lehet puszta kémia, vagy a világegyetem első suttogása arról, hogy nem vagyunk egyedül. Milyen gázkombinációk utalhatnak biztosabban az élet jelenlétére? Egyik fel, hogy egyszer csak elénk kerül egy spektrum, egy gyönyörű, szivárványhoz hasonló adatcsík, amelyből néhány részlet hiányzik, mint egy titkos írás. A bolygó légköre szólal meg benne, és ha jól figyelünk, talán éppen az élet üzen rajta keresztül. De milyen jelekre kell figyelnünk? Melyik molekula suttog, és melyik kiállt? Kezdjük az alapokkal. Vannak úgynevezett gázpáros bioszignatúrák, vagyis olyan molekulák, amelyek együtt jelenben sokkal többet mondanak el, mint külön-külön. A legismertebb ilyen páros az oxigén és a metán. A Föld légkörében ez a kettő állandó harcban áll egymással. Az oxigén oxidálja a metánt, azaz szétrombolja. Ha mégis mindkettő jelen van és folyamatosan pótolódik, akkor valami aktív folyamat termeli őket. Nálunk ez a fotoszintézis és a mikrobiális metánkibocsátás, az élet. Egy másik fontos kombináció a metán és a széndioxid. Ez különösen érdekes, ha hiányzik mellőlük a szénmonoxid. Ugyanis ha nincs élet, akkor ezek a gázok egy idő után átalakulnak egymásba, és a szénmonoxidnak jelen kellene lennie. De ha nincs ott, az azt sugallja, hogy valami vagy valaki folyamatosan elhasználja. Talán baktériumok, talán valami egészen más. És itt jön a fordulat, nem csak az számít, mi van ott, hanem az is, hogy minek nem lenne szabad ott lennie. Vannak olyan gázok, amelyek az adott körülmények között instabilak, gyorsan lebomlanak, eltűnnek, reakcióba lépnek más anyagokkal. Ha mégis ott vannak, az azt jelenti, hogy valami újra termeli őket. Ez az újratermelés lehet vulkáni, geológiai vagy ipari, de a Föld példája alapján sokszor biológiai. De nem csak a gázok jelenlétével lehet operálni, hanem a változásokkal is. A szezonális ingadozások például igen beszédesek. A Föld légköre évente lélegzik, nyáron több oxigén van benne, mert a növények jobban fotoszintetizálnak, télen pedig lecsökken az érték. Ha egy másik bolygón hasonló ciklikus gázváltozást figyelünk meg, az több, mint véletlen. Az biológiai aktivitásra utalhat. És akkor ott vannak az egzotikusabb jelek. Például a foszfin, egy olyan anyag,
amit a Földön szinte kizárólag mikrobák termelnek oxigénmentes környezetben. Amikor 2020-ban bejelentették, hogy a Vénusz légkörében talán foszfin van, felrobbant az asztrobiológia világa. Később ugyan kétségek merültek fel a mérés pontosságával kapcsolatban, de a felvetés maga megmaradt. Lehet, hogy bizonyos molekulák nem férnek bele az ismert geokémiai modellekbe. Akkor viszont marad az élet. Persze egy gáz önmagában még nem bizonyíték, de a kombinációik, a hiányaik, a változásaik, ezek együtt már mintát alkotnak. Olyasmit, amit nehéz mással megmagyarázni. A jövő teleszkópjai, mint az Európai Déli Obszervatórium hatalmas tükre, vagy a tervezett Habitable Worlds Obszervatórium képesek lesznek több ilyen gáz egyidejű észlelésére. És ha egyszer egy olyan bolygón, amely a lakhatósági zónában kering, a légkörében egyidejűleg észlelünk metánt, széndioxidot, nitrogént és a gyanús szénmonoxidot sehol sem találjuk, nos, akkor komoly okunk lesz gyanakodni. Nem szenzációhajhász módon, nem világszenzációként, hanem halkan, pontosan, tudományosan. Egy hang a sötétből, egy légkör, amely akár egy hangtalan sóhaj azt mondja, itt vagyok. Milyen új eszközökre és technológiákra van szükség? A csillaggászat története mindig is az eszközökről szólt. Galileo Galilei teleszkópja alig volt nagyobb egy vadászcsövönél, mégis vele indult el az emberiség a csillagok felé. Ma már olyan műszereink vannak, amelyek több millió fényév távolságban is észlelnek galaxisokat. De ha életet akarunk találni, ez nem elég. Ahhoz nem a fényt kell néznünk, hanem a részleteket, az árnyalatokat, a finom rezgéseket egy bolygó légkörének dallamában. Ehhez pedig új hangszerek kellenek. Az első nagy játékos már színpadon van, a James Webb űrtávcső. Ez az infravörös óriás lehetővé tette, hogy először lássuk közvetlenül egy exobolygó légkörének spektrumát ilyen részletességgel. De még ő is csak a kezdet. A JWST, egy JWST képes meglátni néhány molekulát, de hogy biztosat mondjon, ahhoz több adat, hosszabb megfigyelések és még érzékenyebb rendszerek kellenek. Szerencsére ezek már készülnek. Az egyik legizgalmasabb projekt a Chilében épülő Európai Déli Obszervatórium új csodája, az ELT, vagyis az Extremely Large Telescope, magyarul rendkívül nagy távcső. Nevét nem a költőiségéért kapta, hanem mert a főtükre 39 méter átmérőjű lesz. Ez több mint 6-szorosa a JWST tükörméretének. Olyan érzékenységre lesz képes, hogy talán még az oxigén és a metán együttes jelenlétét is kimutatja közeli, földszerű exobolygók légkörében. Olyan rendszerekben, mint a híres TRAPPIST-1, ahol több lakható zónába eső bolygót is felfedeztek. De nem csak a távcsöveken múlik minden. A háttérben egy másik csendes forradalom is zajlik. A molekuláris spektroszkópia digitális korszakba lép. Egyre több kutatócsoport használ kvantumkémiai szimulációkat arra, hogy kiszámítsák, milyen frekvencián rezegnek azok a molekulák, amelyeket még soha nem figyeltek meg a laborban. Ez különösen fontos, mert ahogy egyre több spektrumot gyűjtünk a JWST-vel és más műszerekkel, előbb-utóbb olyan gázokat is találunk, amikhez nincs referenciaadatunk. Akkor jönnek a számítások, amelyek szűkítik a lehetőségeket, és segítenek rámutatni a valódi jelre. Egy másik kevésbé látványos, de kulcsfontosságú projekt a Rocky Worlds program, amely direkt arra fókuszál, hogy kis kőzetbolygókon keres atmoszférát. Ha ugyanis már azt is tudjuk, hogy van légkő, az önmagában óriási lépés. Mert sok emtörte csillag körüli bolygónál az a kérdés, hogy a csillag sugárzása lefújta-e az atmoszférát. Ha nem, akkor van esély arra, hogy ott valami fejlődött, valami lélegzik. És a távlatok? A következő nagy űrtávcső a NASA Habitable Worlds Observatory nevű projektje lesz, várhatóan a 2040-es években. Ez a távcső már nem csak spektroszkópiára lesz alkalmas, hanem képes lesz közvetlenül lefényképezni földszerű bolygókat más csillagok körül. Olyanokat, amelyek a csillagok lakhatósági zónájában keringenek,
és elég fényt vernek vissza ahhoz, hogy az élet nyomait keressük bennük. Képzeld el, egy futó egy másik világ égboltjáról. Egy spektrum, amelyben ott a víz, a metán, az oxigén, a hiányzó szénmonoxid. És mi itt a Földön, a laboratóriumainkban, számításainkban, számítógépeink tépernyőjén megpillantjuk ezt. És talán először nem is értjük, mit látunk. De aztán beüt a felismerés. Nem vagyunk egyedül. Mindez azonban nem történik meg magától. Minden adat, minden jel, minden halvány kis elnyelő csík mögött ott áll több ezer kutató, mérnök, matematikus, szoftverfejlesztő és diák. Az életkeresése ma már nem egy kis tudós csapat álma, hanem egy globális együttműködés, ahol az eszközök határát mindig egy újabb kérdés feszegeti. És ha a történelem minket igazol, ezek az eszközök nem csak csillagokat, bolygókat és molekulákat mutatnak meg, hanem a legmélyebb választ, amit az emberiség valaha keresett. Mi más is lélegzik velünk ebben az óriási, csendes, vibráló világegyetemben? Lehet, hogy az élet teljesen más, mint amit elképzelünk. A legtöbb ember, ha meghallja azt a szót, hogy élet, azonnal egy dologra gondol, a Földre. Fákra, madarakra, baktériumokra, emberekre. Olyasmikre, amiket tanultunk, láttunk, tapasztaltunk. Az élet számunkra szénalapú, vízalapú, oxigénfüggő. Fotoszintetizáló vagy épp oxigént belélegző lények összessége. De mi van akkor, ha ez csak egy recept a sok közül? A tudomány egyre nyitottabb arra, hogy az élet nem feltétlenül a földi szabályok szerint működik. Gondoljunk csak bele, már a Földön is léteznek élőlények, amelyek az ember számára teljesen extrém körülményeket bírnak ki. Olyan baktériumokat ismerünk, amelyek forró, kénes gőzökben élnek a tengerfenék repedéseiben, mások tiszta savban vagy sugárzásban, sőt, még folyékony ólom mellett is képesek túlélni. Ezek az úgynevezett extrémofilek megmutatják nekünk, hogy az élet nem finom porcelán, hanem strapabíró, alkalmazkodó rendszer. A Földön is akadnak példák alternatív életműködésre. Vannak lények, amelyek nem oxigént használnak, hanem kénhidrogént, amelyek nem szerves táplálékon élnek, hanem sziklákból kivont ásványi anyagokkal dolgoznak. Innen már csak egy kis lépés a gondolat. Lehet, hogy máshol az élet egészen másmilyen alapokon nyugszik. Képzelj el egy bolygót, ahol víz helyett folyékony metán hullámzik az óceánban. Ez nem is olyan elképzelhetetlen, hiszen a Szaturnusz Titán nevű holdján pontosan ez történik. A Titánon hideg van, -170 fok körüli hőmérséklet uralkodik. A víz ott keményebb, mint a jégkocka, de a metán folyékony. És vannak tavak, esők, felhők, áramlatok. Mi van, ha ott, vagy hasonló bolygókon léteznek metán alapú életformák? Olyan sejtek, amelyekben nem víz cirkulál, hanem metán vagy etán. Az ilyen életformák természetesen más típusú kémiai reakciókat folytatnának, más anyagokat termelnének, és ha bioszignatúrákat hagynak hátra, azok talán nem is ismerősek számunkra. Talán nem oxigént keresünk, hanem ammóniát. Nem széndioxidot, hanem acetilént. Ez nem puszta science fiction, hanem tudományos hipotézis. Egyes elméletek szerint az élethez nem feltétlenül kell szén sem. Más, hasonlóan sokoldalú elem, például a szilícium is képes lehet bonyolult molekulákat kialakítani. Igaz, a szilícium kötései kevésbé rugalmasak és hajlamosabbak a kristályosodásra, de elvben nem lehetetlen egy szilícium alapú biokémia sem. Kicsit más, kicsit furcsább, de működhet. És itt válik különösen izgalmassá a molekuláris spektroszkópia tudománya. Mert ha tényleg másféle életnyomát keressük, akkor nem elég a földi sablonok alapján kutatni. Olyan molekulák után kell nyomoznunk, amelyekhez egyáltalán nincs adatunk. Itt jön be a kvantumkémia. Számítógépeken modellezhetjük, hogy például egy hipotetikus metán alapú sejt mit bocsátanak ki,
Milyen frekvencián nyelni el a csillag fényét? És még valami. Lehet, hogy az élet nem is különálló sejtes rendszerként létezik. Lehet, hogy az élet nem valami, hanem valamilyen folyamat. Egy anyag, amely képes a reprodukcióra, információ tárolására, energiahasznosításra, de nem feltétlenül egy testbe zárva. Gondolj például egy porfelhőre, amely képes önmagát fenntartani kémiai reakciók sorozatával, vagy egy folyadékban lebegő molekularendszerre, amely képes tanulni és változni. Mi ezt talán nem ismernénk fel életként. De attól még az, a legnagyobb veszély, ha túl szűken gondolkodunk. Ha csak azt keressük, amit már ismerünk, akkor könnyen elsétálhatunk az ismeretlen mellett. Ahogy Carl Sagan mondta, az univerzum nem csak furcsább, mint amilyennek gondoljuk, hanem furcsább, mint amilyet el tudunk képzelni. Talán az élet sem kivétel. Talán ott van előttünk, csak épp más nyelven beszél, és most tanuljuk a nyelvtant. Mi történne, ha valóban felfedeznénk az életet máshol? Képzeld el azt a pillanatot. Egy tudós, talán egy asztrobiológus, talán egy spektroszkópia specialista, egy lagor hajnali csendjében a monitorára mered. A görbe, amit lát, nem szép, nem drámai, de van benne valami. Egy árnyalatnyi csökkenés a fény intenzitásában egy bizonyos hullámhosszon. Aztán még egy, és még egy. A számítógép újra számol, az adatok újra lefutnak. Minden stimmel, ott van, valami lélegzik. Ha ez megtörténne, ha sikerülne egy másik bolygón kimutatni egyértelmű bioszignatúrát, olyan gázt, ami csak és kizárólag élő folyamatok során keletkezhet, és amire nincs más magyarázat, akkor az emberiség történetének egyik legnagyobb felfedezése születne meg. De mit jelentene ez nekünk? Az egyszerű válasz mindent. Először is megváltozna az emberiség kozmikus státusza. Már nem lennénk egyedül. Nem lennénk különlegesek abban az értelemben, ahogyan évezredeken át hittük. Az ember a teremtés koronája gondolat, legyen az vallási, filozófiai vagy tudományos, megszűnne egyedüliként állni a világ színpadán. A Föld, ez az apró kék szikla, nem lenne többé az egyetlen élő sziget az univerzum óceánjában. Sokan kérdeznék, és akkor mi van, hiszen nem találtunk intelligens lényt. Nincs rádiójel, nincs UFO, nincs galaktikus kapcsolatfelvétel, csak egy gáz a spektrumban. Igen, de az a gáz azt jelenti, hogy az élet önmagától is kialakulhat. Nem csoda, nem kivétel, nem egyedi esemény, hanem a természet egy lehetősége, ami ha a körülmények megfelelőnek, újra és újra bekövetkezik. Ez filozófiailag is óriási, mert ha máshol is létezik élet, akkor a kérdés már nem az, hogy vajon vagyunk-e egyedül, hanem az, hogy milyen gyakori az élet. És ha az élet gyakori, akkor az értelem, az öntudat, a kultúra, akár valamilyen formában elkerülhetetlen lehet. Ez hatással lenne vallásokra, világnézetekre, ideológiákra. Egyesek talán válságba kerülnének, mások új erőt nyernének, de egy biztos, az emberi kultúra nem lenne többé önmaga középpontja. Át kellene írnunk a történeteinket, kezdve a gyermekmeséktől a kozmológiáig. És lenne pszichológiai következménye is. Megtörne az izoláció illúziója. A csillagos égbolt többé nem csend, hanem társastér. Egy olyan univerzum, amelyben nem csak mi kérdezünk, hanem talán más is válaszolt, vagy válaszolni fog. És ott van a tudományos hatás is. Egy bioszignatúra felfedezése után teljes erővel indulna be a kutatás. Milyen élőlény termeli? Milyen környezetben él? Lehet vele kommunikálni? Mik a kémiai jellemzői? Milyen energiaforrást használ? Lehet-e vele kapcsolatot teremteni? Valószínűleg nem. Valószínűleg egy baktériumféle lenne, ha egyáltalán élőlény. De ez nem számít, mert ezzel a felismeréssel bebizonyosodna, a biológia nem a Földhöz kötött törvény, hanem a természet egy univerzális hajtóereje, és innen már nem lenne megállás. Más bolygók, más rendszerek,
Más életformák keresése már nem csak hipotézis lenne, hanem felfedezés után következő rendszeres vizsgálat. Az élet keresése az univerzumban nem álom lenne, hanem rutin. Sokan kérdezik, nem lenne ez veszélyes? Nem kellene félni attól, hogy idegen lények befolyásolnak, megtámadnak, vagy épp szavarba hoznak minket? A válasz nem. Mert amit először felfedezünk, az nem űrhajó lesz, hanem molekula. Egy halkjel, egy új szín a kozmikus palettán. És az igazi változás nem a világegyetemben fog történni, hanem bennünk. Mert ha egyszer valóban felfedezzük, hogy az élet nem kivétel, hanem törvény, akkor végre megértjük, hogy a világegyetem nem más, hanem otthon. Egy végtelen tér, tele lehetőségekkel. És mi nem vagyunk benne egyedül. Soha nem is voltunk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az űrutazásban, még ha csak gondolatban is. Ha úgy érzed, benned is felmerült egy kérdés, vagy csak szívesen megosztanád, hogy számodra mit jelentene az élet felfedezése a Földön kívül, írd meg kommentben, beszélgessünk róla. Mert ezek a kérdések mindannyiunkat érintenek. Nem csak a csillagászokat meg a filozófusokat. Ha szeretnél még több ilyen mély, de közérthető tudományos tartalmat hallani, és szívesen támogatnád is a csatornát, nézz rá a csatornatagsági lehetőségekre is. Ezzel nem csak engem segítesz, hanem részese leszel egy kíváncsi, gondolkodó közösségnek is. És ha még nem tetted meg, iratkozz fel, nyomd meg a harangikont, hogy ne maradj le a következő részről. Rengeteg izgalmas téma vár ránk. Addig is érdemes körülnézned a csatornán. Találsz itt még sok másik olyan videót is, ami ugyanilyen kérdéseket boncolgat, csak más szemszögből. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.